Sziasztok! Ha érdekel, hogy miért töltem bele rengeteg időt és pénzt egy olyan motornak a felújításába, amivel igazából nem is nagyon tudok menni és túl sok haszna nincsen, akkor tartsatok velem! Mindenkinek az első járműve az nagyon mélyen beleég a szívébe és a tudatába. Akár mekkora kotványszar, az első járműved az egy különleges dolog. Nekem a legelső járművem az 12 éves koromban volt egy 2.10-es Babetta. Az egy rettenetes jármű volt, egy nagyon rossz állapot, de amúgy is egy rossz konstrukció volt, ugye volt egy ilyen kétsebességes automata váltója, ami egy nem igazán működő dolog volt, de maga a konkrét darab is nagyon rossz állapotban volt. Én ezt apukám kollégájától kaptam akkor ajándékba, miután nagyon sok évig egy zuglói társasháznak az eresze alatt rohasztották, de ez nekem akkor mindent jelentett. Nekem ez volt maga a világ akkor, és ezen tanultam meg szerelni, meg igazából ez adott nagyon sok mindent, ami oda juttatott, hogy ez a hobbi nálam kialakult. És igazából a hobbinak talán a legnagyobb haszna általában az életben, hogy nagyon sok hasonszörű őrültet ismersz meg általa, mint te magad. És így sikerült annak idején megismernem Szilágyi István barátomat, aki annak idején a Babetta Hungáriának volt az ügyvezető vezérigazgatója, és nagyon sok mindent tudott nekem hozzáadni ehhez az őrülethez, ez a fanatizmushoz. Mindig tudott egy érdekes történetet mesélni, mindig tudott egy új típust mutatni, mindig volt valami kis apróság, amivel meg tudott lepni. És voltunk egyszer egy veterán bőrzénen, a kezembe nyomott egy szórólapot, egész pontosan ez a szórólap volt az akkor. Én ezt a szórólapot 18 éve őrizgetem. Mesélte, hogy annak idején volt egy ilyen próbálkozás is, még a vége fele a Babetta gyártásnak, így a 90-es évek elején. Próbálkoztak ilyesmivel, és ha érdekel, vagy tetszik, ha gondolom, nekem adja ezt a lapot. Én megköszöntem, én nagyon örültem akkor minden ilyesminek, és lefűztem ezt akkor egy mappába, mert amiben én gyűjtöm az ilyen régi motoros szórólapokat, reklámanyagokat, egyéb ilyeneket. És én ezt olyan sokat nézegettem, hogy konkrétan ez a kép, ez így a szemembe égett. Mert ezt abból tudom, hogy amikor sok évvel később, pontosan 2017. januárjának az elején felkerült ennek a motornak a hirdetése az internetre, akkor így egyből beugrott, hogy ez micsoda. Vagyis hát nagyon gyanús volt, mert ezt a motort, ezt egy házi tákolmány gyorsasági motornak Babetta blokkal árulták, de igazából leesett, hogy ez micsoda, hát ráírtam a hirdetőre, és talán még rögtön aznap el is mentem érte, és megvettem, és megköttetett az üzlet. Szóval 2017 elején ott álltam, hogy volt ez a motorom, meg volt egyetlen egy szórólapom, amiről volt valami fogalmam, hogy micsoda ez, de semmilyen egyéb információm nem volt. Úgyhogy jött egy nagy internetes kutatás, mert ugye ilyenkor mindig az embernek a Google a legjobb barátja, de ez nagyon nehéznek bizonyult, nem nagyon találtam semmi hasznos információt, mert egyrészt a 90-es éveknek az elején ez már pont ez a szabadpiacos kialakulás volt, itt már nem nagyon volt jellemző az, hogy komoly dokumentációkat hoztak létre a motorokról, meg annyira kisszíriás eleve, hogy az se segített sokat. Harmadrészről meg ami nagyon nehezítette, létezik egy Lindsay Pelas nevű, hát nem tudom, talán softpornó színésznő vagy mivel foglalkozhat igazából. A Google található 90% a Pelas szóra azt őt dobja ki. Egyébként egész dekoratív, érdemes rákeresni, de a motorról sok információt nem sikerült összegyűjtenem. Semmiképp nem szeretnék nagyképű kijelentést tenni, de erről a motorról a fellelhető információk az interneten, meg úgy általában amik most vannak, azokat ugye az elmúlt években én kanalaztam össze, illetve én digitalizáltam, ami egyrészről egy nagyon érdekes kutatómunka, hogyha fogalmazhatok így, másrészről az volt az érdekessége, hogy most már egyre több kismotor kerül a látókörömbe. Most az egyre több, ezt értsd úgy, hogy nagyjából a két kezemben meg tudom számolni, és most legújabban pont ezen a héten előkerült Csehországban egy, ami most váltott 700 euróért gazdát, borzasztó állapotban, hiányzik a komplet első idomzata. Hát tekintve, hogy Csehországban olyan nagyon tettlegesen nem tudok részt venni a segítségnyújtásban, de fotókkal, méretezéssel, meg minden egyéb információval, mint a színkódokkal, a matrica mintákkal, ilyennel próbálom támogatni a márkatársat. De hogy végül is ennek a kutatómunkának mi volt az eredménye, hogy mit sikerült összegyűjteni információnként az évek alatt. Ugye a 90-es években, amikor már a szabadpiac megnyílt és a KGST egyességnek vége volt, akkor hirtelen ott találták magukat a gyártók, hogy bejött a nyugati konkurencia, ami nagyon sokszor sokkal fejlettebb volt. Azért ilyenkor már 91, 92, 93-at írtunk, ez konkrétan egy 93-as darab.
vagy 94-es, mindegy. Tehát a 90-es évek elején azért már egy akkori Yamaha jog, vagy mit mondjak, egy PV50-es Yamaha, azért az már egy nagyon másik kávéház volt, az egy teljesen másik dimenzió volt ehhez képest. Hát pláne meg a 210-es Babettához képest, ami akkor volt még a csúcsmodell. És akkor volt egy ilyen pánikszerű utolsó küzdelem a Babetta gyárnál, ahol megpróbálták ezeket a modelleket kicsit kívánatosabbá tenni. És akkor jöttek ezek a változtatások, mint jött a Babetta Sting az olajos teleszkóppal, jött a 225-ös Babetta a berugós blokkal, jöttek a Babetta sportváltozatok ezekkel a hatalmas műanyag burkolatokkal, és abba volt ez is benne. Akkor találták ki, hogy a meglévő alkatrészekből lényegében összelegóznak egy ilyen gyerekversenymotort. Ez a gyerekversenymotor egyébként egy abszolút létező kategória, ez igazából csak a KGST-ben volt valahogy egy ilyen ritka típus, vagy nem gyártottak külön erre a célra. Tehát ami ilyen tényleg versenymotor vázzal rendelkezett, mert ugye a Yamahának meg a Hondának a kínálatában ilyen lényegében mindig létezett. A Pelas Pipo az ugyanúgy Szlovákiában készült, mint a Babetták, csak nem Gután rendes nagy Babetta gyárba, hanem Nagyszombaton, ami talán mai nevén Trnava, nem tudom, lehet, hogy tök rosszul ejtem ki. Ott készült, igazából mai napig létező cég a Pelas Racing Team, vagy nem is tudom mi a pontos cégszerű megnevezésük, és az érdekes, hogy magán az adattábláján rajta van a gyártási székhely, de hogyha megnézed ezt konkrétan a Google Earth-on, akkor egy családi házat dob ki, úgyhogy lehet, hogy ez valamilyen kis sufniba készült lényegébe. A motor műanyag alkatrésze azok megint egy másik helyen, egy másik cégnél készültek. Ez a Jack Design, ez azt hiszem Vágegyházán van, de lehet, hogy ezt nem pontosan mondom, mert ezeket nem magoltam be annyira. Na mindegy, tehát az összes üvegszálas idom az ugyanannál a cégnél készült, mint ezeknek a Babetta sportoknak, meg ezeknek. Ez a mai napig egy létező cég, és az érdekes, hogy a weboldalukon a mai napig fent van egy kép magáról a Pelasról, ami annyiból volt nekem nagyon hasznos és nagyon érdekes, hogy ez volt az egyetlen kép, ami normálisan kivehetően megtaláltam a gyári oldalmatricának a tipográfiáját, meg a mintáját, úgyhogy ez az alapján készült el legyártásra. Legyártását ez olyan nagyképűen hangzik, konkrétan kézzel snitzerrel vágtam ki ezt a matricát. A kismotornak a vászszerkezete az egyébként figyelemre méltó, mert ez Delta Box szerkezet. A Delta Boxba van beleintegrálva egy 2,5 literes üzemanyagtank, tehát ez fixen bele van építve a vázba, hogy ez tényleg csak arra elég, hogy a versenypályán a gyerekek tudjanak vele menni. A hátulra kapott egy központi rugót, ami ugye a lengővilágban így van benne vízszintesen, az egy fél pár Babetta 210-es rugó, ugye hát a súly miatt az pont kiadta. A kerekek azok szintén ilyen gyársöprésből jöhettek, mert ezek konkrétan a 134-es Babetta Stellának a kerekei. De érdekes egyébként, hogy ugyanezt a motort korábbi évjáratban, vagy későbbiben, nem akarok hülyeséget mondani. Tehát egy másik évjáratban láttam egy ilyen egész másfajta kerékkel, ami a Babetta MX gyerekmotornak volt a kereke, de ebbe konkrétan, a Babetta Stellának vannak a kerekei, a fékdob, minden. Egyedül a hátsó lánckerék az nem stimmel, itt ez egy másik fajta végáttétel, de erre ha ránézünk, akkor azért ezzel látszik is, hogy azért ez ilyen nagyon, nagyon házilagosan van hegesztve, de ez így gyári. Ami még érdekes itt hátul a keréknek az állítási lehetősége, hogy ugye a láncfeszítés egy ilyen egész különleges megoldással van megoldva a Babettákhoz képest. Valószínűleg ez egy versenymotorokon bevett technika, de lehet vele kicsit a kerék magasságával is játszani. Nagyon érdekes, nekem semmi motorom nem volt még, ami hasonló lett volna. A blokkja érdekes módon az nem a 210-es Babettái, hanem az egysebességesített 215-ös Babetta blokkot kapta meg, aminek az az érdekessége, hogy lényegében kihagyták be a szabadon futót, meg az egyes sebességet, tehát lényegében ez ugyanaz a blokk, csak kettesből indul eleve a motor. Ami még az érdekesség, hogy ezekről a motorokról gyárilag lehagyták az olajbeöntőt, meg az olajteret, tehát hogy ezekben konkrétan a hátsó tenger csak zsírba fut, és nincs benne olaj. Sajnos a blokknak annak kellett egy teljes felújítás, miután megvettem, de semmit nem spóroltunk el, tehát barna Viton szimmeringeket kapott egy vadúj főtengelyt, új csapágyakat kapott, új röpsúlyokat kapott, tehát minden teljes körűen fel lett újítva. Igazából tökéletesen működik is, és nagyon szép hangja van, hála Istennek ennek köszönhetően. Ami a külcsínyt illeti, igazából nem lett a motor abszolút túl restaurálva. Tehát igyekeztem arra törekedni, hogy minél nagyobb százalékba hagyja meg az eredeti fényezett részeket, meg hogy amihez nem kötelező, az nem akartam nyúlni. Látszik is, hogy kicsit viharvert, meg azért látott már szebb napokat, de összességében szerintem esztétikus maradt. A felső idomzaton itt kompletten megmaradt a gyári fényezés. A két oldalidom sajnos az annyira sérült volt, hogy ezeket műanyagozni kellett, meg műgyantával újra össze kellett itt ott rakni, meg az élei nagyon, nagyon csúnyán össze voltak verve. Ezeket kompletten fényezni kellett, de hála Istennek szerintem elég jól sikerült megtalálni a színkódot. Ugye a gyári matricáik, azok a vázon lévők, ezek megmaradtak. Ezeket ezekben a légbeömlőkben lévő ilyen fekete árnyékolásokat, ezeket újra kellett gyártani. A hátsó rajtszámtartó az a gyári minta alapján újra lett gyártva.
A két oldal matrica, meg ahogy azt már mondtam korábban a videóban, azt a Jack Design-nak a weboldalán találtam meg a mintát, és az alapján sikerült kézzel legyártanom. Ami talán nem korhű, nem teljesen gyári matrica, az itt a tankon található két babetta felirat, meg itt a tank tetején található olajkeverési táblázat. Isten igazából ezek nem gyáriak, de szerintem így, hogy a színbe illeszkedik, így azért elég esztétikusak, meg valahol ennek a kis motornak az adja az ízét, hogy ez egy babetta. Ezt én szerettem volna, hogy valahogy ráírni, de szerintem egyébként ez még egy elnézhető hiba. Kapott emellett még vadi új gumikat, ugye külsőket, belsőket arra szükség volt. A felnékből az egyik hátsónak az egyik oldalát azt újra kellett fújni, mert az évek alatt valamiért egy fehérre cserélték, ugye azt vissza kellett fújni erre a pirosra. Illetve az összes patentot, amit az idomzatot tartja össze, azt kellett cserélni újakra, meg a szélvédő plexie a sajnos törött volt, úgyhogy az lett legyártva. Hát ez ilyen házilag lett legyártva igazából egy táblaplexiből, úgyhogy ez nem egy ugyanolyan gyári füstszínű ívre hajtott, de szerintem teljesen korhű, meg igazából nem szembetűnő, hogy nem gyári. Az az igazság, hogy azért teljesen hiányérzetem lenne, hogyha egy motor bemutató videó úgy zajlana végig, hogy nem látjuk mozgásban a motort. De hát én nem, hogy túl koros vagyok, én túl súlyos is vagyok ez a kis motorhoz. Úgyhogy a csinos asszisztensemet fogom megkérni, az a mennyasszonyomat, hogy ő menjen vele egy pár kört, mert sokkal jobban mutat a videó, mint ahogy én a majom a köszörűkövön ücsörgök. Úgyhogy most jöjjön ez, nézzük meg, hogy néz ki ez mozgásban. És akkor engedjetek még nekem egy apró adalékot ehhez az egész történethez, hogy van egy magazin, aminek én régebb óta vagyok rajongója, mint hogy egyáltalán olvasni tudok. Ez konkrétan a Veterán Autó és Motor. Igazából én ilyen 4-5 éves korom óta ennek mondanám, hogy olvasója vagyok, de hát igazából akkor nem tudtam olvasni, igazából nagyon lelkesen nézegettem a képeket, sőt, igazából apukámnak köszönhetően otthon van olyan Veterán Autó és Motor magazin, ami idősebb nálam, tehát ilyen 91-es, azt hiszem, vagy 90-es évek elejéről, és ez nekem mindig egy ilyen havi fix dolog volt, hogy amikor apu hozta az újságost a Veteránt, én végignyálasztam, nekem ez az életmódhoz, meg hobbihoz nagyon sokat adott, meg nagyon sok tudást szereztem belőle, és igazából 25 évvel később az a megtiszteltetésért, hogy erről a motorról a 2021. augusztusi számba egy 4 oldalas cikket közöltek le, ami nekem igazából egy ilyen nagyon nagy sikerélmény volt, ami nekem egy nagyon nagy boldogságot jelentett. Úgyhogy ezt még is szerettem volna hozzá elmondani, nekem igazából ezt tette ezt az egész történetet kerekké, hogy egy barátság által kaptam ajándékba egy szórólapot, ami által lett egy motor, és végül is ez lett az a kis motor, ami lett annyira érdekes, meg értékes, hogy a végén igazából konkrétan egy veterán újságban bemutatták. Ez valamilyen szinten ebbe a szegmensbe, ebbe a rétegbe ez egy sikertörténet, legalábbis én ezt így értékelem. És hát köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, és örülök, ha esetleg érdekesnek találtad, vagy kibírtad így a végéig. Ha tényleg érdekesek találtad, akkor légy szíves, küldjél rá egy lájkot, mert az nekem mindig egy jó visszajelzés, vagy ha nem esik nehezedre, hagyjál egy pár kedves szót alatta, ha pedig érdekelnek még a hasonló hülyeségeim, meg a furcsa motorjaim, akkor meg iratkozzál is fel. De köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok!